Szeretettel köszöntök mindenkit. Ahogy azt már megszokhatták, Márkó Rossi szövetségi kapitány fogja néhány pillanaton belül elmondani a szeptemberi Anglia, Albánia, illetve Andorra elleni VB selejtezőkre készülő keret névsorát. Úgyhogy Márkót meg is kérem, hogy ismertesse veletek a neveket. Oké. Magyarul. Kapusok, Bogdan, Ádám, Dibus Dénes és Gulácsi Péter. Védők, Borla Bendeguc, Botka Endre, Fiola Attila, Kecske Sákos, Lang Ádám, Lorencsics Gergő, Vili Orbán, Szalai Attila, Tamás Márk. Középpályások, Gazdag Daniel, Kleinheiser László, Nagy Ádám, Lois Nego, Schäfer András, Szoboszlai Dominik. Támadók, Ann János, Nikolic Nemanja, Sallai Roland, Sallai Daniel, Schön Szabolcs, Szalai Ádám, Varga Kevin és Varga Roland. Nagyon szépen köszönjük, és akkor kérném is Márkót, hogy egy pár gondolatot osszon meg a keret összeállításakor figyelembe vett szempontokról, illetve a kerettagokról. Sí, a distanza di... Nos, most, hogy már másfél hónapja, két hónapja vagyunk az EB mérkőzésektől, értékeléseket végeztünk, úgyhogy ezeknek fényében nem éreztük a szükségét, hogy nagy mértékben változtassunk egy olyan kereten, amely az EB mérkőzéseken jól teljesített, csapatmunka szintjén is, tehát tímként is megállt a helyét. Szeretnénk ugyanazt a légkört újra varázsolni, amely az EB mérkőzéseken sikerült megteremteni. Nem is volt igazából sok lehetőség nagy változtatásokra, tehát nemrégiben kezdődött a bajnokság, néhány fordulón vagyunk csak túl, úgyhogy arra gondoltunk, hogy így a leghatékonyabb tőkésítjük azt a munkát, ami az európai bajnokságra és a felkészülés 35 napja során sikerült elvégezni. Igyekszünk ezt ebbe a hasznot húzni. Lélek, tani és fizikai szinten is. Egyetlen egy új játékost említhetek, Tamás Márkot, aki Lengyelországban rendkívül stabil csapattag lett. Régóta figyelemmel kísérjük őt, és úgy éreztük, hogy őt igenis indokolt behívni. Ami a többieket illeti, a Szoboszlai Dominik szerencsére jól van, és ehhez nincs is hozzáfűzni valóm, az ő helye a válogatottban van. A másik, Sallai Dánielt régóta ismerem, és szeptemberben, 2018. szeptemberében is meghívtam, azóta már eltelt valamennyi idő, 3 év eltelt, megérett a csapatjátékra, úgy érzem, hogy rendkívül jó a teljesítménye, sok gólt lőtt az amerikai MLS-ben. Ugye vele egy olyan gond van, hogy hosszú út vár rá az Egyesült Államokból Magyarországra, és meg kell persze még tudnunk, hogy tud ideérni, de ezt leszámítva úgy hiszem, hogy ezek az értékelések, ezek abszolút vállalhatók.